A mogyoró és a szél már kevésbé okoznak tüneteket az allergiásoknak, pollen szezonjuk ugyanis már lecsengőben van. Most újabb 10 allergén növény pollenjei vannak nagyobb koncentrátumban a levegőben. Most jelenleg a korán virágzó fák, a nyír, a nyár, az éger, a platán, ami vannak a légkörben, utána jönnek a fűfélék, ősszel pedig jönnek a gyomnövények. Attól, hogy milyen hamar kezdődik a szezon, illetve mikor lesz vége, az időjárás függő. Most korán szép tavaszunk van, jó idő van, hamarabb kezdődött, nem sokkal, körülbelül olyan 2 héttel a szezon, mint ahogy szokott. Egy nyírfa barkái akár 6 millió pollent is tartalmazhatnak, ennek a szezonja pedig márciustól egészen június végéig elhúzódik. Az allergia tünetei hasonlóak a náthás panaszokhoz, viszont ha minden évben ugyanakkor jelentkeznek ezek a problémák, érdemes orvoshoz fordulni. Az allergiateszt egyszerű, kisebb felületi sebet ejtenek a bőrön, ami fájdalommentes, majd különböző allergineket cseppentenek rá. A szakorvos 15 perc után nézi meg, hogy pontosan mire allergiás a beteg, a bőr melyik része pirosodott ki. Az allergiavizsgálat mindössze pár percet vesz igényben, azonban érdemes minél hamarabb orvoshoz fordulni. A kipirosodott részeket nem szabad vakarni, viszont allergiagyógyszereket sem szabad előtte szedni. Azok, akik valamire érzékenyek, akár növényekre vagy állatokra, előbb-utóbb tapasztalják majd a tüneteket, ezért nem elkerülhető az allergiás betegség kezelése. Maga az allergia is egy elég kínzó betegség, mert a beteg mindennapjait tönkre teheti. Természetesen el lehet vele éldegélni, azonban az asztmások az allergiás betegek közül kerülnek ki. Mondhatjuk azt, hogy minden 10 allergiásból élete folyamán körülbelül 8 betegnek előbb vagy utóbb asztmás tünetei is jelentkeznek. Tehát azért fontos, hogy kezeljük, nyilván, hogy az életminőség javuljon, hogy ne alakuljon ez asztmává. Fontos, hogy allergiavizsgálatra csak beutalóval lehet menni, 3 éves kor alatt pedig ilyen szűrést nem végeznek.